Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól, és az ő egyszülött fiától, ami Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Sok szeretettel köszöntöm testvéreimet Isten tiszteletünk kezdetén Lukács evangélium a 21. része 36. versével, mely így szól. Legyetek tehát szüntelen éberek, és könyörögjetek, hogy megmenekülhessetek. Megmenekülhessetek mindazoktól, amik történni fognak, és hogy megállhassatok az ember fia előtt. Helyünket elfoglalva magasztaljuk Istenünket a 487. dicséretünk első versét énekelve. Magasztallak én téged, Istennek, egeknek királyát. Istenünket a 338. dicséretünk éneklésével. Lelki próbáimban Jézus légy velem. 338. dicséretünk első és második versét énekeljük. Istennek igéje, amelyet előttetek olvasok ma, Mózes első könyve 41. része 1-től a 16. terjedő verseiben található. József ebben a történetben azt olvashatjuk, hogy megfejti a fáraó álmait. 2 esztendő múlva történt, hogy a fáraó azt álmodta, hogy ott áll a Nílus mellett. Ekkor a Nílusból 7 szép és 7 kövér tehén jött elő, majd a sás között legelészni kezdett. De 7 másik tehén is előjött utánuk a Nílusból, amelyek lútak és soványak voltak, a Nílus partján odaálltak a többi tehén mellé,
és a rút és sovány tehenek megették a hét szép és kövér tehenet. Ekkor fölébredt a fáraó. Ismét elaludt, és másodszor azt álmodta, hogy 7 kövér és 7 szép kalász nőtt egy száron, de 7 sovány és a keleti széltől kiaszott kalász is kisarjadt utána. A sovány kalászok elnyelték a 7 kövér és telt kalászt. Ekkor fölébredt a fáraó, és rájött, hogy ez csak álom volt. Reggel azonban nyugtalankodni kezdett, ezért összehívatta Egyiptom minden jövendő mondóját és minden bölcsét, és a fáraó elbeszélte nekik az álmát. De senki sem tudta megfejteni a fáraónak. Ekkor a fő pohárnok így szólt a fáraóhoz: be kell ma vallanom, hogy vétkes vagyok. Amikor a fáraó megharagudott szolgáira és őrizetbe vétetett engem és a fő sütőmestert a testőr parancsnok házában, álmodtunk valamit ugyanazon az éjszakán, én is, meg ő is. Mindegyik álomnak, amit álmodtunk, megvolt a maga jelentése. Volt ott velünk egy héber ifjú, a testőr parancsnok szolgája. Elbeszéltük neki álmainkat, és ő megfejtette. Mindegyikünk álmát jól fejtette meg, mert úgy lett, ahogyan megfejtette nekünk. Engem visszahelyeztek hivatalomba, Amazt pedig fölakasztották. Akkor a fáraó hívatta Józsefet, és sietve kihozták a tömlöcből. Ő megborotválkozott, ruhát váltott, és bement a fáraóhoz. A fáraó ezt mondta Józsefnek: álmodtam valamit, de senki sem tudja megfejteni. Rólad azt hallottam, ha meghallod az álmot, meg tudod fejteni. József így felelt a fáraónak: nem én, hanem Isten ad megnyugtató választ a fáraónak. Istennek ígéje legyen áldott, hogy annak megértői, befogadói és megtartói lehessünk. Így hajtsuk meg fejünket, így csendesedjünk el, így imádkozzunk. Mennyei édesatyánk, felséges Istenünk, köszönjük, hogy megtartottál bennünket, áld meg a mi együttlétünket, tedd lehetővé, hogy hívő embereket méltó módon tisztelhessünk, és ilyen életet élhessünk a te kegyelmedből. Tedd lehetővé, hogy ez a gyülekezeti közösség válhasson az igazi, vallási, erkölcsi tartás mellett a béke eszközévé, az egymás iránti tiszteletadásért, amelynek egyedül te vagy forrása. Te hozzád fohászkodunk, áld meg ennek a gyülekezeti közösségnek minden tagját, áld meg magyar népünket, bárhol is éljenek ezen a világon. Tégy igazságot ott, ahol a tévedés uralkodik. Adj reményt a kétségbe esetteknek, adj erős hitet a kétkedőknek, add vigasztaló kegyelmedet a szomorkodóknak, a szenvedőknek. Tedd emberré az embert, hintsd el a béke és szeretet magjait közénk, hiszen egyedül te vagy a forrása minden kednek. A Krisztus érdeméért kérünk, hallgass meg könyörgésünket. Ámen. Amen. Az ige hirdetésre készülve a 277. dicséretünk első versét énekeljük. Gondviselő, jó atyám vagy, ó én édes Istenem.
Istennek ígéje, melyről szólni kívánok előttetek, testvéreim, írva található már felolvasott ige szakaszban, Mózes első könyve 41. részében, annak is a 8. verse. Amikor megvirratt a fáraó félelemtől remegve, elküldött Egyiptom valamennyi jósához és minden bölcséhez, összehívta őket és elbeszélte nekik az álmot. Nem akadt azonban senki, aki meg tudta volna fejteni. Eddig az ige. Kedves, maguk is álmokat látó testvérek, a világi recept ez: védj egy tenni akaró embert, majd félemlítsd meg, és ezáltal lesz hasznos rabszolgáddá. Az isteni recept viszont ez: vegyél egy embert, aki Istenre figyelve, rabként is szabadon cselekszik úgy, hogy Istenre mutat. Nos, József ez utóbbi volt. Látjuk, hogy a félelem képes mindent felülírni. Közben tudjuk, hogy a félelem a fejlődés motorja, hiszen a félelem adrenalint termel. A félelem figyelmes és ugrásra kész vadásszá teszi az embert. Támadóvá és védekezővé is képes tenni, ami ismét két felé osztja a társadalom tagjait. Támadókká, vadászokká, vállalkozókká, mafiózókká tesz, míg másokat védekezőkké, rejtőzködőkké, sokszor megalkuvókká, alkalmazkodókká, avagy üldözött vadakká, visszahúzódottakká, de mindenkor kiszolgáltatottakká, a rend által őrzöttekké. Amikor valaki már kimondott szavait sem merheti vállalni, akkor ott már a beleépített rejtőzködő gondolatrendőrség öncenzúrája ölt testet a félelem jegyében. De vannak Istennek szolgái, akik számára megadatott az írás ismerete és az ige vezetésének lehetősége. Közben látjuk, hogy a profétai szót sokszor elnyomja a saját elgondolás csalatkozhatatlanságának a kísértése, amit azután a teremtő akarat a világ szeme láttára tesz a helyére. Isten szolgái számára sokszor az igazodás kényszer a félelem miatt még az ige ismereténél is erősebb. Erősebb a világ és a világi hatalom felé igazodás, annak csábítása és kényszere, melynek rövid távú haszna felülírja az örök élet mindennél erősebb vágyát is, de ezzel ők nem törődnek. A félelemmel és rettegéssel munkáljátok üdvösségeteket, a Filippi levélből ismerős előttünk, ez a figyelmeztetése képes az ilyen embereket meggondolásra késztetni. A bennük szunnyadó lelkiismeret hangját bizony elnyomja a világ zaja és a hatalomvágy kísértése. Képtelenek meghallani az igazság szavát, és így a helyes tettek is elmaradnak. A világ zaja és csábítása, a nagyjá lenni és tenni egy szervezett gondolata, elnyom minden józan igazsághangot. Ilyenkor a mesterségre vonatkozó hivatás és az elhivatás fogalmak közötti különbségek bizony összemosódnak, ezek összemosása történik, ami nélkülözi a kereszténység szolgáló lelkiségét és értelmét. Ha valaki erről így nyilatkozik, hogy már x évtizede űzi ezt a szakmát, akkor ott a szakmaiság képes a hatalommal párosulva felülírni az elhivatás által kívánt alázatot.
Ilyenkor a hivatás alapja a malter, a homok, a kő, a fa, és akár a szó vagy a szervezeti forma is, mint minden, ami a külsőt építeni, szépíteni, megjeleníteni látszik, de éppen olyan üressé lesz, mint a test lélek nélkül, mert a mondani valója csak időt múlató üres beszéd és tett. A szárdiszi gyülekezet angyalának írd meg, ezt mondja az, akinél az Isten 7 lelke és 7 csillaga van. Tudok cselekedeteidről, hogy az a neved, hogy élsz, pedig halott vagy. Avagy senki meg ne tévesszen titeket üres beszédével, hiszen éppen ezekért sújtja Isten haragja az engedetlenség fiait. A kérdés az, hogy van mitől, kitől félnünk nekünk is. Az ige figyelmeztet, ne féljetek hát tőlük, mert nincs olyan rejtett dolog, amely lelepleződnék, és olyan titok, ami ki ne tudódnék. Amit mondok nektek a sötétben, azt mondjátok el napvilágnál. Amit fülbesúgva hallotok, azt hirdessétek a háztetőkről. Ne féljetek azoktól, akik a testet megölik, de a lelket meg nem ölhetik. Inkább attól féljetek, aki mind a lelket, mind a testet elpusztíthatja a gyehennában. Nézzük azt, hogy a félelem miként ölt testet. A félelem és álom, ezt a 2 érzést kelti a fáraóban, az a 2 színes álom, amit látott. A fáraó álmot lát. Ez az álom olyan, hogy 7 kövér tehén, majd 7 rút sovány tehén jelenik meg benne. Ez az álom 7 bő és 7 szűk esztendőre utal. A második álomban 7 kövér kalász és 7 sovány kalász szerepel. A sovány, a rút felfalja a szépet, a kövéret. Az előre mutatót, a kövéret, a már kész vágásra érettet, a jövő biztonságát biztosító teheneket, felfalja az éhes, a rút, a csúnya, a csakis a jelennel foglalkozó akarat. Ilyen az éhes fogyasztói társadalom gyakorlata is, megeszi, felfalja a jövőt. Az álom félelmet keltő, hiszen nem foszlányokat mutat, hanem teljes egészében világos és tiszta képeket ad a fáraó elé. Ám az álom megfejtése talányos, és egyáltalán nem megnyugtató találgatások veszik körül azt. Mi és miért történik így? A félelmet és a nyugtalanságot az keltette, hogy az álomban a sovány tehenek felfalták a kövéreket. Ez sokkal nyugtalanító, mintha fordítva történt volna. Amikor a kövér megeszi a soványat, az kevésbé megdöbbentő. Ez az, amit a világban mi már megszoktunk. A nagy hal megeszi a kis halat, mondás ismert. Jelentés az, hogy a versenyben az erősebb eltiporja a gyengébbet, de volt egy régebbi verziója is, ami így hangzott, hogy hal hallal él, ember emberrel él. Nos, ahol a szabad verseny van, ott az erősebb, a hatalmasabb vagy befolyásosabb tönkreteszi vagy elpusztítja a gyengébbet. Ma is használjuk a mondást emberre, cégre, üzletre vonatkoztatva is. Hiszen aki jobban érvényesül, ellehetetleníti, felfalja a többieket. Ebben az értelemben már felismerhető az az ok, ami nyugtalanságot és félelmet keltő lehetett a fáraónak.
Vajon milyen ellenségre mutat az álom? Ez nyugtalanítja a fáraót. Az események mikéntje viszont kevesek számára ismert. Ezért kellett az álomfejtő, aki bizonyosságot ad és utat mutat a fáraónak. A fáraó bölcsei, jövendőmondói kudarcot vallottak. Látjuk, hogy a bizonyosság arra vonatkozik, ami egy látszólag gazdasági ok. Ami az álom megfejtéséből később kiderült, az már nem csak a fáraó hatalmát veszélyezteti, de a népe életét is meghatározza. Kiemelendő az, hogy a fáraó van olyan bölcs, hogy hagyja Józsefet abban, hogy az álom által előre vetített éhínség okozta veszély elhárításában tevékeny részt vehessen. Nem csinál a fáraó presztízs kérdést ebből, nem lesz féltékeny József személye iránt, átadja a hatalmat annak, aki képes megoldást adni. A szép és a rút, a kövér és a sovány egymásnak ellentettei. A Nílus vize az életet adó, tápláló, élő víz mellett még feltűnőbbek a különbségek, és még inkább fokozzák az ellentétet. A bőség megszűnése, a szükség eljövetele elgondolkoztató. Látjuk, hogy József később az álomfejtés után, miután a fáraó utáni tisztséget elnyerte, felidézi Józsefben a szülőföldről, Egyiptom földjére menekülő testvérek exoduszának okát, az éhínséget, a megmenekülésnek a csodáját, az isteni elve elrendelés tényét. Mindemellett rámutat arra is, hogy Isten elve elrendelt akaratának megvalósulásához Isten igénybe veszi az álom figyelemfelkeltő lehetőségét útmutatásként, és mindez előkészíti József hátramaradt családtagjának megmenekülését az éhínségtől. Ti rosszat terveztetek ellenem, de Isten terve jóra fordította azt, hogy úgy cselekedjék, ahogyan ez ma van, és sok nép életét megtartsa. Látjuk, hogy a két raboskodó főember is kétségek között hányódik. Álmodtunk valamit ugyanazon az éjszakán, én is, meg ő is. Mindegyik álomnak, amit álmodtunk, megvolt a maga jelentése, mondta a főpohárnok. Látjuk, hogy József álomfejtése egyik esetben sem öncélú, nem üzleti megfontolású, nem helyezi előtérbe magát, nem mondja azt, hogy ő az, akitől függ a jövő, nem mondja azt, hogy ő a helyzetet megváltó, a megoldó ember, a nagy harcos, aki nélkül semmi sincs. Ha József egy narcisztikus ember lenne, akkor önmagát helyezné így a középpontba. Helyette azonban József a legfelsőbb elsőbségére mutat rá, aki mindenek felett áll. Ő az, aki megnyitja előttünk a világot, és ő az, aki helyére teszi a dolgokat. József ezért felelt így a fáraónak, nem én, hanem Isten ad megnyugtató választ a fáraónak. József Isten hite a vele történt események ellenére is látható módon töretlen. Józsefet apja, Jákob fiai közül kiemelten, kivételező módon szerette, és tudjuk, hogy ezért testvérei Józsefet álmai miatt is féltékenységükben eladták, majd Potifár felesége bosszúból börtönbe csukatta, és mégis lelkileg kilátástalan helyzetében is a jövőbe tekint,
és mások bizonytalan élet kilátásaiban is világosságot gyújt József. Álomfejtésében Isten felsőbb rendűségére és felsőbbségére mutat rá a főpohárnoknak és a fő sütőmesternek is. Álmot láttunk, de nincs, aki megfejtse, és József ezt mondta nekik, Istennél van a megfejtés, mondjátok el nekem. Így figyelmezteti álomban Máriát és Józsefet és a napkeleti bölcseket is Isten. Az álom mindig minden ember életében megjelenő esemény. Az álom képes megjeleníteni a bennünk zajló eseményeket, mindazt, ami foglalkoztat bennünket. Ebben az értelemben van valóságot visszatükröző alapja minden álomnak. Álmodhatunk visszafelé, régi emlékképeket felelevenítve, álmodhatunk a jelenben bennünket foglalkoztató eseményekről, de álmodhatunk jövőképekről is, melyek még nem történtek meg, de megtörténhetnek. Az álmok tehát kivetítései az elménknek, melyek a tudatalattiak feltörő érzéseiből is táplálkoznak. Az álmok és az emlékezés képessége viszont sokszor elválik egymástól. Reggel már nem emlékezünk az álmainkban történt eseményekre, de az álmok mégis nyomot hagynak az emberi lélekben. Vannak jó álmok és vannak rosszak. A jók megnyugtatóak, a rosszak nyugtalanítóak. Vannak semmibe vett álmok, és vannak életmeghatározó, akár önbeteljesítő álmok is. Vannak, akik képesek ébren álmodni, és vannak, akiknek egyáltalán nincsenek álmai. Ezek az álmok olyan elképzelések, életprogramok, melyeknek látszólag nincsenek kézzel fogható alapjaik, előrevetített okuk, mégis képesek célokat adni az emberi életnek. Az álmok, elképzelések előbb csak feltételezések, később életprogramokká válva, akár nagy felfedezések alapjául is szolgálhatnak. A fáraó álmai az előbbre megtörtént álmok folytatásaként kapcsolódnak össze. A József által megfejtett álmok, a fősütőmester és a főpohárnok álma valósággá lett. Az előbbinek rémálom, mert kivégzik, a másiknak életfeloldozás, mert visszahelyezik tisztségébe. Az álmok láncolata egy álomvilágot képeznek, mely ugyan sokak számára nem létező, de mások számára, akik hisznek benne, szinte valóság. Az álmok szövedéke összefügg az emberi léttel, de egyben összefügg az Isten eleve elrendelt akaratával is. Az álmok tehát meghatározó szerepükben nem megkérdőjelezhető. Az álmok és a hit összhangja képes előre vetíteni az eseményeket. A próféták sokszor látomásokat láttak, és azokat közvetítették a reájuk figyelőknek, azoknak, akik eligazítást vártak. A látomások, inspirációk, késztetések, előrelátások, a való világ kihívásaival szembeni állásfoglalások. A látomások létrejöttének alapja az az érzékenység, ami képessé teszi a prófétát, a látnokot arra, hogy magasabb rendű, felemelkedett állapotú látása által felfogja a valóságban fellelhető jó utat, a megoldást,
ami így hitáltal késztetésé, majd megvalósíthatóvá válik. Adja Isten, hogy álmaink Istentől késztetéseket adjanak mindannyiunk elé. Legyenek álmaink így előremutatóak, életfelismerést és védelmet adók. Legyünk mi magunk is álmok álmodói, amelyek az életet segítenek megkönnyíteni, azt szolgálatvállalásunk által szebbé tenni. Így legyen velünk az Úrnak jó indulata, mely vezet, irányt mutat, nemzedékről nemzedékre. Amen. Ráfelelő éneként a 135. Zsoltárunk első versét énekeljük. Áldjátok az Úr nevét, akik néki szolgáltok. Urunk Istenünk, köszönjük, hogy ígéd és kijelentéseid által, de még álmok által is vezetést ad számunkra ahhoz, hogy életünk jó útra térjen. Életünket sokféle hatás éri, melyek álmainkban is megjelennek. Kétségek között keressük életünk megoldását. Kérünk, hogy tedd számunkra világossá akaratodat, hogy átlássunk és átlássuk azt, ami a te szándékod a mi életünkben. Látjuk, hogy a világban miként alakulnak a dolgok, miként próbálnak pozícióba kerülni emberek fáraóként uralkodni, de képtelenek fejet hajtani Isten szolgáló, profétai szót kimondók munkája előtt. A testélet íge, Jézus szavai irányt mutatóak ma is, amikor Jeruzsálem felett sír és ítéletet mond a Szent Város felett. Jeruzsálem, Jeruzsálem, aki megölöd a prófétákat és megkövezed azokat, akik hozzád küldettek, hányszor akartam összegyűjteni gyermekeidet, mint a kotlós a csibéit szárnyai alá, de nem akartátok. Íme elhagyottá lesz a ti házatok. De mondom néktek, nem láttok addig engem, míg el nem jön az az idő, amikor ezt mondjátok, áldott, aki az Úr nevében jön. Az Úr angyala tábort jár az őt félők körül, és kiszabadítja őket. Érezzétek és lássátok meg, hogy jó az Úr. Boldog az az ember, aki ő benne bízik. Féljétek az Urat, ti szentei, mert akik őt félik, nincs fogyatkozásuk. Istenünk, Atyánk, eléd visszük mindazoknak az aggódását, akik szeretteik miatt aggódnak, betegségből gyógyulást várva tőled. Kérünk, Atyánk, te légy mindenkor erősítőjük hitben és lélekben, álmok látásában épp úgy, mert a remény te tőled származik. Így tudjuk felfogni mindenkor az álmok jelentését, jelentőségét,
de legfőképpen a Te ígédnek szavát, amely újra és újra eligazít bennünket, hogy életünk Te néked szentül folytassék. Így legyen velünk az Úrnak jó indulata. Amen. Együtt mondjuk el az Úrtól tanult imádságot, ti azért így imádkozzatok. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Hirdetem az adakozás lehetőségét. Fogadjátok az áldást. Az utolsó napokban így szól az Isten, kitöltök lelkemből minden halandóra. Fiaitok és leányaitok profétálni fognak, és ifjaitok látomásokat látnak, véneitek pedig álmokat álmodnak. Még szolgáimra és szolgáló leányaimra is kitöltök azokban a napokban lelkemből, és ők is profétálnak. És csodákat tesznek az égen fenn, és jeleket a földön lenn, vért, tüzet és füstoszlopot. A nap elsötétül, a hold vérvörös lesz, mielőtt eljön az Úr nagy és felséges napja. De megmenekül mindenki, aki segítségül hívja az Úr nevét. Amen. Helyünket elfoglalva záróéneként a 195. dicséretünk első versét énekeljük. 195. dicséretünk első verse így kezdődik. Áldjuk Istent végével, isteni tiszteletünknek.